Gödöllőn a költészet napján a maratoni versmondás méltó befejezéseként kiállítás megnyitót rendeztek Szecessziós utazás a könyvtárban címmel a Városi Könyvtár és Információs Központban. A megrendezett kiállítás arra vállalkozott, hogy az illusztrálás, a tipográfia és a nyomdatechnikán keresztül a látogatók betekinthessenek a szecesszió világába. A 20. század elejének művészeti forradalma nagyon megérintette a könyvművészetet is. A nyomdákban új betűtípusokat, szecessziós betűtípusokat szedtek és alkottak. A legjobb művészeket kérték fel arra, hogy a könyveket illusztrálják. És nem csak a belső, hanem a külső megjelenése is megújult a könyveknek, hiszen a legszebb könyveink valóban a szecessziós díszítésű könyvek. Úgy éreztük, hogy a könyvtárnak ezt kell bemutatni. Ezért szecessziós könyvművészeti kiállítást szerveztünk, de hát annyi minden kapcsolódik ehhez, hiszen a nyomdatermékek gazdag skálája volt ebben az időben. Jelentek meg gyönyörű kották, jelentek meg szórólapok, exlibriszek, könyvjelzők, az újságok grafikái ugyanezt a stílust tükrözték, tehát ebből gyűjtöttünk össze, nagyon sokat kaptunk nagy könyvtáraktól, hogy bemutathassuk ezen a kiállításon. A rendezvényen Pece Dániel, Gödöllőváros alpolgármestere mondott köszöntő beszédet, majd Remsei Flóra nyitotta meg a kiállítást. Az estet megzenésített versekkel színesítette a Cibri énekegyüttes, Fodor Kata, Bozsik Fruzsina, Kersmár Zsolt, a Kavaletta énekegyüttes, a Jim Beam és Mit Vera. Pici tovább távult, kivenni ezt észre, pedig nyitője volt, ha eljövendő észre. 2013 Gödöllőn a szecesszió éve, mely tematikus programsorozat részei a mai rendezvények is. A szecesszióra emlékezünk idén, mely sokkal inkább művészeti irányzat, egy világkép, mint egységes stílus. A szó jelentése, azt gondolom, Gödöllőn mindenki számára ismert kivonulás. Gödöllő városunk a szecesszió bölcsőjeként vált ismerté, köszönhetően Körösfői Krissaladárnak, aki által összefogott, mélyen hívő csoport sokkal több volt, mint zseniális művészek társasága. A hívő ember odafentről való, és nem lehet más, mint idegen vagy zarándok-e földön, mert lehetetlen a kiegyezés közötte és a világ között, hiszen a világ a gonosz hatalmában van. Ebből a világból vonultak ki Gödöllőre, a boldogság szigetére, ahogy ők nevezték, és a művésztelepen családjaikkal együtt igazi közösséget alakítottak. Nem az emberektől akartak elvonulni. Sokkal inkább az igazi boldogságot keresték. Szilárd istenhitükre építve valódi szeretett közösséget alkottak, hisz igazi közösség csak ott jön létre, ahol az emberek rejtélyes módon szeretik egymást. Vagyis barátok. Minden érdeken, valláson, politikán, társadalmi helyzeten és világnézeten túl. Bóbita, bóbita táncol, körben az angyalok ülnek, még a hadak fuvoráznak, sáska hadak hegedülnek. Bóbita, bóbita játszik, szárnyat igéz a malacra, ráül ígér neki csókot, röpteti és kikacagja. Bóbita, bóbita épít, hajnalig öt falapára, termeiben sok a
Kétsiga őrzi az álmát, szunnyad az ág sűrűjében. Mindnyájunk élete művészet, ha úgy tetszik, drámai mű. És mi vagyunk azok, akik alakítjuk, formáljuk, mint egy anyagot, mint egy agyagot, ha úgy tetszik. Vagy másik hasonlattal, mi festjük életünk óriási freskóját. Ugyanúgy arány, ritmus, szerkezet, vagy ezeknek hiánya, rend vagy rendetlenség, homályosság vagy fény, ragyogás, csetlések, botlások, vagy a repülés. Ez mind a kezünkben van. Jaj, bele lehet remegni ebbe a felelősségbe. De ugyanakkor megszólal bennem egy másik hang, amelyik azt mondja, hát igen, mi formáljuk az életünket. Simone de Beauvoirnak két könyv címe jut eszembe, csak úgy hirtelen. Az egyik a kor hatalma, a másik a körülmények hatalma. Hát ez kegyetlen dolog, kérem, mindnyájunknak. Ott van az élete, körül, belül, kívül, belül. És mégis azt mondom, hogy van az önálló döntésnek lehetősége, és bámulatos lehetőség, amit életnek nevezünk. A kiállítás a könyvtár egész területére kiterjed. A földszinten olyan könyvek kerülnek bemutatásra, amelyek a kor kiváló könyvkötészeti műhelyeiben, nyomdáiban készültek. Az első emelet felnőtt kölcsönző részében a legjelentősebb hazai és külföldi szecessziós írók és költők köteteit állították ki, valamint a modern technika segítségével az érdeklődők megismerhetik a szecessziós motívumok irodalmi adaptációit is. Ugyancsak az első emeleten, de a gyermekkönyvtár részen ennek az időszaknak a kiemelkedő magyar és külföldi mestereitől mutatnak be meséket, gyermek- és ifjúsági könyveket, kiemelt figyelemmel a gödöllői művészek mesekönyv illusztrációira. A második emeleti olvasóteremben a fotózás eszközeivel mutatják be a kor építészeti remekeit, valamint elektronikus kiállítást nézhet meg a látogató a gödöllői művésztelep alkotóinak munkáiból. A földszinten található zenei könyvtárban század előtt idéző élményt kínál a jelenleg is működő korabeli gramofon és a hozzátartozó lemezek meghallgatása. A szecessziós utazás a könyvtárban kiállítás és játékos utazás 2013. július 20-ig látogatható a könyvtár nyitvatartási idejében.